Kedves nézőink, köszöntöm Önöket az Alföldi Állattenyésztés és Mezőgazda Napok szakkiállítás második napján. Kérem, mutatkozom be a nézőknek, és mutassa be röviden a cégüket. Faludi Tamás vagyok, a Dilaco Lighting Kft. Ügyvezetője és tulajdonosa, és egyben fejlesztőmérnöke vagyok. 1996-ban alapítottuk a Dilaco Lightingot, azt megelőzően is foglalkoztam már világítás technikával, így több mint 3 évtizede foglalkozom ezzel. A fejlesztések elsősorban most már 10-12 éve speciális az agrárterületre fókuszálnak, ezen belül is elsősorban az első felkéréseknek megfelelően a baromfi tartásra, de ma már a sertéstartásban is nagyon komoly új direktívák vannak, gondolok itt az 50 luxos megvilágítás szükségességére, itt tulajdonképpen teljesen kiterjesztjük az állattartó telepek világítására. Hát gyakorlatilag röviden ennyi. Önök elnyerték a termékdíj első helyezettjét. Mi ez a termék, mit lehet róla tudni? Hát először is nagyon köszönöm ezt a díjat. Egy ilyen illusztris társaságban első helyezést nyerni, ez nagyon nagy öröm, annál inkább is, mert most először pályáztunk erre, és most először állítunk ki önálló kiállítóként. Ez egy speciális agrárvilágítás. Nagyon fontos, hogy a humán világítással szemben ez nem az emberektől adaptált, vagy az emberi használatból adaptált egységekből áll, hanem speciálisan a baromfik látásmódjához, érzékenységéhez, szemük érzékenységéhez idomított világítási rendszer. Az első díj gondolom annak szól, hogy teljes átfogó képet nyújtunk, gyakorlatilag az első 3D szimulációs modellektől, a gyártáson keresztül, a különböző fajta nemesítők programjainak leprogramozásán keresztül szaktanácsadásig terjed. Tehát tulajdonképpen ez egy rendszer, aminek rendszerelemeit valamennyit mi gyártjuk. A kompjútert is, a dimmereket is, a kezembe lépő legújabb fejlesztésű LED spotunkat is. Tehát tulajdonképpen egy termékrendszer kapott és egy filozófia, amely azt mutatja, hogy az állatokra szabjuk jelen esetben itt a baromfira a világítási rendszereinket. Ezeknek a rendszereknek a használata milyen előnyt hoz? Miben más, mint a többi? Ugye, mint már mondtam, ez speciálisan agrárvilágítás technológia. Amiben más, mint a többi az, hogy törpefeszültségű rendszereket használunk, tehát 24-48 voltos hálózatokra működnek ezek a rendszerek. Speciális optikákat használunk a minél kisebb fényszennyezés, illetve a minél koncentráltabb fény elérésére. Ha sokan nem tudják, hogy mondjuk 5-6 méterről nem olyan könnyű megvilágítani mondjuk egy kettetes árutojás tojótelepet, tehát bevilágítani egy 90 centis folyosóba úgy, hogy ott egyenletes megvilágítás legyen. Ezekben más, ezen kívül még egy nagyon magas frekvencia, egy 400 000 Hz-es kapcsoló frekvenciával rendelkező hálózat, tehát a madarak szeméhez méretezett, és ez a madaraknak sem villog. Ami nagyon fontos, hogy azt ugye mindenki tudja a ledekről, nagyon energiahatékonyak. A legújabb fejlesztésű ledek már nem is 10%-os energiafelvételt mutatnak mondjuk a hagyományos vagy kompakt fénycsövekhez képest, hanem már 20 részét sem fogyasztanak. Van olyan telepünk, ahol 1200 négyzetméteres broiler tartásban nem érje el az 50 wattot a teljesítményfelvétel. Ez tulajdonképpen egy olvasólámpának a teljesítményfelvétele. Az energiahatékonyságon túl viszont nagyon komoly a biológiai hozam is, mivel itt egy teljesen homogén nagyfrekvenciás szabályzott hajnalalkony szimulációval működő rendszerről van szó, ezért minden esetben nagyon komoly biológiai hozamok is jönnek. Legtöbbször 6-8% körül mozog ez, de nagyon rossz világításokhoz képest akár kétszámjegyű is lehet ez a hozam. Így együttesen ez a kettő, tehát az energiahatékonyság, illetve a biológiai hozam, ez a kettő együttesen nagyon komoly megtérülést hoz. Van olyan rendszerünk, ahol egy éven belül térül meg ennek az ára. Azt hozzá kell tennem, hogy nem olcsó ez a rendszer, de ilyen megtérülések mellett azt gondolom, hogy ez nagyon üdvözlő. Láthatunk itt egy kapcsolószekrényt. Elmondaná Kurca TV nézőinek, hogy mire használható? Igen, ugye, mint említettem, a tervezési folyamat a 3D szimulációs modellekkel kezdődik. Itt ugye a számítógép megmondja pontosan, hogy milyen magasságra, milyen szögű optikákkal, milyen áramerősséggel kell hajtani a ledeket. Ezt követően megtörténik a legyártása, tehát speciálisan arra a helyre, ahova terveztük, oda kerül. És itt a kezelő oldalon látható egy kompjúter, egy speciális AgroLight kompjúter, ez is a mi fejlesztésünk. Ez egyidejűleg 6 szekció kezelésére képes, tehát nagyon bonyolult világítási feladatokat is el tudunk vele végezni.
És ami nagyon fontos, és ezt kevesen tudják, hogy tulajdonképpen a fénnyel nagyon könnyen tudom befolyásolni az állatok mozgását, hogy megtalálják egymást, hogy az ivó eftetőhelyüket megtalálják, az éjszakai fészkelőhelyüket. Ezt a különböző szekciókkal, ugye, mint említettem, 60 ebből, nagyon könnyen tudom őket oda terelgetni, ahol szükség van arra, hogy ott legyenek abban a pillanatban. Így nagyon jól csökkenthető az alomtojás, és nagyon-nagyon-nagyon szépen mozognak oda, ahol mondjuk a tojófészke közelébe, ahol feladatuk, dolguk van. Ha kinyitjuk ezt a szekrényt, akkor tulajdonképpen a kompjúteren kívül láthatok a különböző csatornaszámú driverek. Ezek is valamennyi a mi munkánk. Itt ezekből, ezek a úgynevezett LED dimmerek, ebből van 1, 3, 6, 12, 18, 24 csatornás változat, és itt van egy a helyi kalibráció szükséges úgynevezett kis kalibrációs, gyors kalibrációs pult, a tápegységek és az egyéb egységek, tehát tulajdonképpen így komplett a rendszer, és mindezt ez a kompjúter vezérli. Ami nagyon fontos, hogy a termelés teljes időszakában képes a kompjúter kiváltani az embert, tehát tulajdonképpen egyszer felprogramozzuk, persze követni kell, hogy az állat hogy nő, hogy fejlődik, milyen a súlygyarapodása, de mondjuk a teljes ciklus alatt képes ellátni ezt a feladatot ez a berendezés. Mit rejtegethet még a jövő? Hová lehet ezeket a rendszereket fejleszteni még? Hát a mai világban ugye minden az energetikán, illetve a fejlesztéseken múlik. Egész egyszerűen a jövő útja mindenképp az informatikai háttérnek a kiszélesítése. Ez a rendszer is már most külső kompjúterekről is programozható. Ma már ugye különböző drónokkal permeteznek, vagy éppen kapszulákat helyeznek el a tehenek bendőjében, ami jelentést küld folyamatosan a belső állapotokról. Nincsen mese, az informatikai háttért kell fejleszteni. Ez a mi esetünkben azt fogja jelenteni, hogy ezek a rendszerek egészen intelligensek lesznek, elérhetők lesznek a hálón keresztül, a világhálón keresztül, bárhonnan. Egy mobil applikációval, akár egy mobiltelefonról lekérdezhető lesz mondjuk egy-egy istálónak, hány órája megy, milyen program szerint megy, milyen mondjuk a hőmérséklet a lámpának. Tehát tulajdonképpen ez a jövő iránya, egészen odáig, hogy olyan intelligens rendszereket is lehet majd csinálni, ahol a rendszer képes lesz beavatkozni a világítási programba. Mondjak egy egyszerű példát, ha mondjuk megnő a szívhalál egy broiler termelés során, akkor egész egyszerűen visszavesz majd a fényből az automatika, ugye azokat az adatokat is fölviszik napról napra, hogy mi történik az istálóba, ilyetén formán képes lesz beavatkozni intelligens módon ezekbe. Amikor visszaáll már a szívhalál arra a szintre, ami elfogadható, akkor pedig újból változtatni fogja a programot. Tehát a jövő útja, ami már a jelen, az az informatika, az informatika, az informatika. Gratulálunk az első helyezethez, és további sok sikert kívánunk. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm, én is, hogy megkerestek. Kérem, mutatkozzon be a nézőknek, és mutassa be a céget. Szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket, Varga Gábor vagyok, az UBM cégcsoport takarmányozási felelős igazgatója és egyik tulajdonosa. A cég 1996-ban jött létre, akkor egy szójadara kereskedelemmel foglalkozó KFT-vel. Ma már ez egy kiterjedt cégcsoport, és számos keverőüzemet birtoklunk és működtetünk az országban, illetve a környező országokban is egyaránt. Mintegy 350 ezer tonna keveréktakarmányt gyártunk évente jelenlegi pillanatban, de egy hatalmas lépés előtt állunk éppen ebben az évben. A mai napon került átadásra a Hódmezővásárhelyi zöldmezős beruházásként az új takarmánykeverőüzemünk, amire nagyon büszkék vagyunk. Ez 220 ezer tonna kapacitással bír, és ebben az évben vásároltunk egy takarmánykeverőüzemet Szlovákiában, Csány településen, illetve megvásároltuk a Máté Szaté Agromix Kft.-nek a többségi tulajdonát. Tehát az év végével, amikor ez az a három új takarmánykeverőüzem bekapcsolódik a szervezetünkben, összesen 700 ezer tonna gyártókapacitással fogunk rendelkezni. Milyen fajta takarmányokat gyártanak? Azt tudom mondani, hogy majdnem minden haszonállat számára tudunk megoldással szolgálni. Alapesetben és fontossági sorrendben a baromfia, sertés és szarvasmarha tápokat gyártunk, de minden más haszonállat területére tudunk megoldásokkal szolgálni. Miért ajánlja ezt a takarmányt? Miben más?
A mi cégfilozófiánk és működési modellünkben egy szaktanácsadó hálózattal rendelkezünk. Ez azt jelenti, hogy a partnereinket személyesen felkeressük, és az adott és elérni kívánt cél, illetve a rendelkezésre, a partnereink rendelkezésre a technikai eszköz, illetve a genetika figyelembevételével speciális ajánlatokat készítünk, illetve nagyon innovatívak vagyunk különböző takarmányozási újítások területén, saját kutatásfejlesztési csapattal dolgozunk, illetve több egyetemi együttműködésünk van. Ennek eredményeképpen rendkívül sikeresek tudunk lenni, és egyedileg alkalmazott megoldásokkal tudunk a partnereink rendelkezésére állni. Milyen irányban mennek a fejlesztések, és hogyan mérhetőek az eredmények? Tehát az eredményeink legfontosabb mérőszáma a partnereink sikere. Tehát igyekszünk velük együttműködésben az ő termelési eredményeiket az általuk kívánt cél irányába takarmány oldalról megtámogatni, és amennyiben ők sikeresen működnek, úgy tudunk közös munkával közös sikereket elérni, és fenntartható üzleti kapcsolatokat építeni. És azt gondolom, hogy az eredménynek ez a legfontosabb mérőszáma. A kutatásaink számos irányban és minden állatfaj tekintetében folyamatosak. Ami mégis most aktualitással bír, az az idei évben az Alföldi Áltenyésztési Napok termékdíjával, illetve nagydíjával díjazott kacsa tápsorunk, ami annyiban különleges, hogy a kollégáim az irányban folytattak kutatásokat, hogy a speciális hőkezelési eljárással a takarmányban lévő növényi fehérjehordozóknak a feltárásával egy jobb, az állatok emésztőrendszerében egy jobb hasznosulást érjenek el. Ez azt jelenti, hogy mivel a takarmányban az egyik legfontosabb és legdrágább alapanyag a fehérjehordozó, amennyiben jobb hasznosulást érünk el az állatok bélrendszerében, így a végső soron a termelési eredményeknek a javulását is várjuk. Ami a legfontosabb, hogy ezt ennek a mérhetőségét és a fajtára való specializálását dolgozták ki a kollégáink, és ennek a gyakorlati megvalósítása is már elérhető és rendelkezésre áll a partnereink számára. Gratulálunk a termék nagydíjhoz, és köszönjük szépen! Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy a társaságunkat bemutathattam. Itt a vásáron találkoztunk egy úrral, kérem mutatkozzon be a tévénézőknek. Zöld Imre vagyok, szabadszállásra jöttem, Kiskunságból, Bács-Kiskun megyéből. Mivel foglalkozott? Foglalkoztam nehéz fizikai munkával, de viszont voltam is kicsivel több mint három évig voltam juhász is, és hogy így vannak ilyen alkatrészeim, ezt muszáj bemutatni, hogy a utókor számára ezt nyerbe tudjuk ütni, hogy hát ez is kell hozzá, az is kell hozzá. Elmondaná a tévénézőknek, hogy milyen viseletet és kiegészítőket láthatunk önön? Igen, elmondom, mert ez a kiskunság, a pásztorság, a juhász viselet ez. Például ez a gombok is, a pittyke gomb, ez például 17 gombos, de 19 gombom van, csak ugye na, így sikerült a varrás, akkor van hozzá egy, ez is doxaóra, ez 1905-ben készült, meg is tudom mutatni, mivel így 1905-ben készült, 1906-ban nyert 5 érmet Milánóba, ez például olyan is nagyon értékes, üzemképes a mai napig, és még van pásztorból, tehát juhász gamós, kampónak is hívják, nem csak gamósnak, és ez még Fülöpszállású származik hozzám, és ez a bácsakér volt, ez az a bácsa, az 905-ben született, és az a ő apukája is, és ő is kiskora óta juhász volt, és ez az a gamós. Úgyhogy az hány éves, az nem tudom, de körülbelül ezt a gamóst a Pentök János csinálta, kiskörösi. Miért van ennek a botnak a végén kampó? Ennek a botnak azért van a végén a kampó, hogy a birkét, mert mi így hívjuk, hogy birkét, elkapjuk, és hogyha például sánta, mögkörmőjük, és vagy beteg, vagy kukacos nétán, mert beköpték a legyek valahol, akkor megfogjuk és kiorvosoljuk a betegségéből. Jól látom, hogy egy tűzcsiholót is tetszik viselni? Igen, van tűzcsiholó, ez a 13. 14. század búvalú tűzcsiholó, és ehhez köl még, hogy hívják, ez a kő, az elég mondtam már, milyen gondolom, kovakő. Csak hát ugye kovakövet nem lehet találni, csak amikor találtak, hogy hát kérdik, hogy hol van, mert Magyarországon nincs kovakő, és mutatom, mindjárt előtalálom venni, és ugye hozzáverik, és hogy szikrázik, és itt tudtak gyújtani,
tüzet a pásztorok, és ilyen nádnak a kócába, összetörik annyira a nádkócot, hogy hát, és azáltal nagyon könnyen meg tud gyulladni a tűz. A bicskatartóban milyen bicskát tetszik hordani? Hát megmutatom azt is nagyon egyszerűen, csak annyi az egész dolog, hogy ezt kibontsuk, és itt van a levőbicska és a körmölőbicska. Ezzel körmöltük meg a bicskát, a beteg körmét, azt akkor meggyógyult a birka. Kedves nézőink, remélem az Agrárpercek mai műsora is elnyerte a tetszésüket. Kérem, tartsanak velünk legközelebb is. A viszontlátásra! Nem kell félni az ostortól. Na, két hölgy is akad, nagyon bátrak. Most azt fogják látni, hogy a csikósok oda csernítenek.